végén ide kerültem, én először a CNC betegekkel dolgoztam itt, de mindig nekem nagy vágyam volt az égetni való büdös kölykökkel a munka. Tehát ezek a fiatalok tele vannak energiával. És akkor ezt vagy úgy élik ki, hogy balhékat csinálnak, bandaharcok vannak, és vannak itt Budapesten bandaháborúk, nem hiszed, erre vannak. Vagy meg graffitiznek, meg mindenféle formában ezt így kiélik, vagy pedig ezeknek az energiáknak mi adunk valami alternatív formát. Ahhoz, hogy az a kapcsolat kialakuljon a srácokkal, amilyen kapcsolaton keresztül ők be tudják hozni a hétköznapi gondjaikat, be tudják hozni azt, hogy rácsavarodtam a fűre és nem tudok leállni, be tudják hozni azt, hogy szakítottam a csajommal és ettől most nekem nem jó. Szerintem ehhez kell az, hogy az ember így megmutassa saját magát. Azt gondolom, hogy még akár sírni is lehet ezek előtt a srácok előtt. Tehát, hogy ez egy ilyen viszony, és nekem ez nem nehéz. Én úgy tudok hiteles lenni, hogy én vagyok itt jelen. Mint ahogy behozom a hobbimat is ide. Behozom a sziklamászást, behozom a túrázást, az evezést, és nem értem azt, hogy ez egy keveredés lenne, mert nem deszkázok a szabadidőmben a srácokkal, nem mászok sziklát a szabadidőmben a srácokkal, hanem hogy időben mindennek helye van. Ez egy olyan intézmény, ahol középsúlyos és halmozottan súlyos értelmiféltékes gyerekek vannak, és itt voltam tesi tanár 3 évig, és most tavaly szeptember óta család- és utógondozóként dolgozom az intézménynek a gyermekotthonában. Nyilván ezek a gyerekek soha nem lesznek önellátóak 100%-osan, de valamilyen formában próbáljuk őket erre nevelni. Nekem az volt a fő célom mindig is, hogy próbáljam ezeket a gyerekeket valamilyen formában az épített intellektusú gyerekekhez beintegrálni. Értem ez alatt olyan programokat keresni, ahol épp gyerekek között tudnak akár sportolni, szabadidőt hasznosan eltölteni, kézműves foglalkozástól kezdve a városban való különböző rendezvényekre való eljutásig. Nekem ez is a célom, hiszen én is épek között versenyzek. Vannak olyan területek, ahol az ember tehet arról, hogy milyen szociális helyzetbe vagy milyen kiszolgáltatott helyzetbe kerül, de ezek a gyerekek nem tehetnek erről. Nagyon nehéz összeegyeztetni ezt élsportolóként. De én azt gondolom, hogy ha az élet úgy hozza, hogy idézőjelben profi szinten fogok sportolni, akkor is valamilyen formában ezeknek a gyerekeknek próbálok segíteni, és nagyon sok elég egy kis odafigyelés, vagy egy kis törődés, vagy egy kis ölelés egy gyereknek, hiszen érzelmileg sokkal aktívabbak, sokkal szeretetigényesebbek ezek a gyerekek, főleg ugye az állami gondozott gyerekek, akik nem családban, hanem van, aki itt van kicsi gyerekkora óta és már közel 20 éves, és nekik mi vagyunk a családjuk. Dolgozom az Újbudai Humán Szolgáltató Központnál, mint családgondozó, ami ugye a fő feladatom, mint gyermekjóléti alapellátásban résztvevő szociális szakember, és a másik tevékenységi köröm pedig itt az intézményben ez a bűnmegelőzési társasjátéknak a szervezése, bonyolítása. Hát majdnem 5 éve dolgozom itt. Voltam adminisztratív területen is, most én is családgondozó vagyok, és leginkább a fő szakterületem van Kamarerdőn egy családok átmeneti otthona, és ott lévő családokat gondozom, és részt veszek én is ebben a bűnmegelőzési társasjátékban. Úgy szoktuk csinálni, hogy egy 45 perces órába, ugye mivel iskolába vagyunk, beleférjen, ez mindig változó. Van, ahol nem sikerül végigérnünk, mert a gyerekeknek általában úgy van, hogy nem csak kérdés-megválaszolás van, hanem amit fontos, meg gondolunk információt, hogy tudjanak, arra rákérdezzünk, ha felmerül bennük kérdés, beszélgetünk egy-egy kérdés kapcsán. Tehát volt már olyan, hogy annyira kommunikatívak voltak a gyerekek, hogy nem értünk végig a pályán. Hát számomra is, és azt látom, hogy ezen a területen működő emberek számára is mindenképpen, aki itt szívvel, lélekkel dolgozik, és ez a szakembereknek a nagy részével elmondható, hogy mindenképpen hivatásszerűen csinálja ezt a dolgot, mert azért ezt nyilván tudni kell, hogy nem a legsikerorientáltabb történet, ez nagyon kevés eszköz áll a rendelkezésünkre, hogy tényleges segítségnyújtást tudjunk adni.
De valóban ezzel egyet kell értenem az Ádámnak, hogy ez viszont egy borzasztó jó érzéssel tudja az embert eltölteni, hogyha ténylegesen azt látja, hogy egy családnak javul az életkörülménye, vagy egy gyermeknek javul a sorsa attól, hogy mi megpróbálunk a saját személyiségünkkel, eszköztárunkkal egy picit segítséget nyújtani a családba. 7 Pont Alapítvány 96 novemberében alakult, és akkor az volt, meg jelenleg is az elsődleges cél, hogy illegális, meg legális szerhasználó embereknek, alkalmi használóknak, rendszeres használóknak, drogfüggőknek, meg az ő hozzátartozóiknak nyújtsunk egy olyan ambuláns, tehát egy ilyen bejárós jellegű szolgáltatást, komplex szolgáltatást, amiről úgy gondoljuk, hogy le tudja fedni azt a sok-sok problémát, ami egy szerhasználó életében, vagy egy szerhasználó családjában meg tud jelenni. Itt inkább a tudatosságot, a mértékletességet és a hasznosságot próbáljuk így elültetni a fiatalok fejében. Ezek nem ilyen előadások formájában történnek, hanem egy tematika köré épülő közös gondolkodások, beszélgetések. Nagyon kíváncsi vagyok, tehát hogy így érdekel az ember, és akkor kitaláltam, hogy pakolok mögé tudást, és akkor én így lettem segítő. Habár nálunk így a családban is van egy ilyen segítői vonal, mondjuk nem szocmunka. 90-ben indult az első szociális munkás képzés ebben az országban. Akkor, ha jól emlékszem, talán a Bárciról jelentek meg Tatán az ötfősbe a képzést indító tanárok közül páran így a szakról beszélni. Felütöttem az akkori felsőoktatási tájékoztatót tavasszal, kinéztem a Bárcit, beadtam a jelentkezési lapot, felvételiztem, felvettek, és amikor a Bánfalvi tanár úr első szociológia alapismeretek volt a legelső óra, amit a Bánfalvi tartott, amin így részt vettem szociális munkás tanulóként, vagy főiskolásként, akkor így szóval, hogy akkor így késtem 5 percet, de beültem, és akkor így tudtam, hogy így, őt hallgatva, hogy aki jó helyen vagyok. Hát így indult. A 16. éve ezen a pályán. Persze a pályának különböző területein voltam, de most az elmúlt 6 évben pszichiátriai betegek nappali és közösségi ellátásában dolgozom. Szotéria Alapítvány Matéria Klubházában vagyunk most, és hát mindenki, aki hozzánk jár, valamilyen pszichés betegségben érintett, hogy van egy olyan pici tímünk, akik nem csak itt az épület falai között kísérik nyomon a hozzánk jelentkezőket, hanem kimennek, akár az otthonukba, akár hogy a kórházba kerülnek, akkor ott is fenntartják a kapcsolatot. Tehát van, akit az irodalom érdekel, és akkor így irodalomcsoportra tud hozzánk járni, van, aki angolul szeretne tanulni, vagy azt a nyelvet gyakorolni, és akkor ő angolra jön, és aztán persze van, akit mondjuk kimondottan a kézművesség érdekel, a kézművesség közben az együttbeszélgetés, ő pedig arra jön hozzánk. De hát van, akit mondjuk egy aktuális elakadása miatt keres meg minket, hogy akár az ügyintézéseiben, de akár a családjában konfliktusok vannak, és hogy segítsünk. Hihetetlen meglepetésekkel tudnak szolgálni a klubtagjaink. Például, hogy saját maguknak programokat szerveznek, amire időnként meghívnak minket is. És hogy szerintem ez nagyon rendben van. Azt hiszem, hogy nekem a teljes érdeklődési körömet az emberi viszonyrendszerek foglalják le. Úgyhogy ezt itt hobbiszerűen és hivatásszerűen nagyon jól tudom űzni. De kétségtelen, hogy a munkatársaim között nagyon fontos szempont az, hogy kinek van valamilyen szent mániája. És hogy az nagyon izgalmasan be tud jönni a klubház életébe. Tehát volt olyan munkatársunk, aki amatőr csillagász volt, és egészen döbbenetesen jó csillagászati előadást tartott a klubtagjainknak. Különösen kitért az UFO elméletekre, amik aztán rendkívüli módon megmozgatták a fantáziákat. Az én hozzájárulásom ez a dologhoz az, hogy én itt maradok, és ameddig tudok, addig velük leszek, és megpróbálunk ezeken a kríziseken átevezni. Nyilván pénzt nem tudok adni, meg
nyugdíjas bérletet nem tudok adni. De hát addig, ameddig mondjuk egy vajas kenyeret tudunk kenni, és ki tudunk együtt menni, mindezek ellenére elfelejteni egy kicsit a körülményeket mondjuk a Margit-szigetre, addig én itt maradok, és akkor menjünk ki együtt. Hát az intézmény, ahol dolgozom, az a Pálos Károly Szociális Szolgáltató Központ és Gyermekjóléti Szolgálat, családok átmeneti otthona, Szombathelyen. Hát én már 5 éve dolgozom itt ebben az átmeneti otthon részben. Figyeljük az álláslistákat, a munkahogyi központban megjelenő állásokat, a magánmunkaerő közvetítőkkel is kapcsolatban vagyunk, az ő állásajánlataikat is figyeljük, újsághirdetéseket, tehát eléggé próbálunk napra készen és frissen állásokat felkínálni a lakóinknak. Gyakori az is, hogy itt ennek a nagy épületnek az alsó szintje az átmeneti otthon, fölöttünk lévő bérlakásokból is gyakran jönnek hozzánk különféle problémákat, tehát akár egy gyámhivataltól kapott levél értelmezésével, vagy bármi adósságra, hogy ezzel most mit kezdjenek, mit csinálnak, hova menjenek. Tehát közülük vannak sokan, akik régi lakóink, akik itt laktak régen, és akkor ők mindenképpen bejönnek, ha valami gondjuk van, vagy megkeresnek bennünket. Ez egy jó érzés. Ember ilyenkor érzi, hogy na, érdemes volt egy kicsit, mert még valamire emlékszik abból, hogy mit is mondott annak idején. Igazából dühít az valahol, hogy kiveszőben van az emberiség a világba, és nem igaz, hogy egy picit nem tudunk hozzátenni a másik ember életéhez. Még így akár, mert itt zömmel ugye felnőttek vannak, tehát családosok, akiknek már gyerekük van, és ilyen embereknek nem mindig könnyű megmondani azt, hogy szerintem mi, hogy lenne célszerű, vagy nem mindig könnyű akár megfelelő utakat ajánlani, hogy akkor ez a kínálat, és akkor ebből tessék választani, mert tehát gyakran van elhárítás, és azt mondja, hogy nekem nem magyarázza meg, hogy mi a jó. Tehát sokan vannak, akik visszajárnak. Ha erre járnak, benéznek, bejönnek, bekopognak, lett még egy gyerek, még 2 gyerek. Nem csak akkor jönnek be, ha bajban vannak, hanem akkor is, ha csak úgy bejönnek meglátogatni bennünket, és váltunk pár szót. Az utcán találkozunk, és átkiabál az utca másik oldalára, és akkor köszönünk egymásnak, és ez is nagyon jó érzés. Az ELTE-n végeztem még az 5 éves képzésem. Gyakorlatilag azóta itt dolgozom a Pince Ifjúsági Irodában, ami most már nem ifjúsági iroda, hanem egy ifjúsági klub. Hozzánk elsősorban roma fiatalok járnak, majdnem hogy 100%-ig. Ők azok a fiatalok, akiket elkerülnek a buszmegállóban, nem ülnek le melyik a buszon, akit követ a biztonsági őr, és akik jellemzően kimaradnak az iskolából. Nálunk pedig azt tapasztalják, hogy mi képesnek tartjuk őket sok mindenre. 7-8 éve végeztem az ELTE kulturális antropológia szakán, főleg cigány témával foglalkoztam, én kutatóként dolgoztam olyan pár évvel ezelőttig. Teret nyújtunk olyan fiataloknak, akik majdnem minden intézményből kimaradtak, vagy éppen kimaradóban vannak, és végülis így nincs hol lenniük, az unalom az ugye sok mindenre ráveszi az embert, és ezt az űrt próbáljuk úgy betölteni. Hobbi vagy, amit én behozok a munkámba. Az egyik az a kutyám, akit úgy hívnak, hogy Gyurma. A kezdetén azért is kezdtem el behozni, mert hogyha ő itt volt, akkor nyugodtabb volt a légkör. Tehát pusztán attól, hogy itt volt egy kutya, valahogy mindenki higgadtabban viselkedett. Bármit meg lehet vele csinálni, és nem lép fel agresszíven. Ugye azok a fiatalok, akikben odakint senki nem bízik, és kikerülik őket, és stb. Én odaadom nekik a kutyámat, hogy tehetsz vele egy kört. Hát igazából azt gondolom egyébként, hogy a bizalom és a szeretet. Tehát az, hogy mi bízunk bennük, és képesnek tartjuk őket olyan dolgokra, amikre sokan mások nem. És az, hogy abszolút szeretettel fordulunk feléjük, és ettől aztán itt vannak. És ők is megbíznak bennünk, és ők is szeretnek minket.